Sziasztok! Ma az ikerlángoknak nézzük meg, hogy mit mutatnak a lapok, mi a helyzet náluk, mi történik velük, és mire számíthatnak. Lássuk akkor, hogy az ikerlángok esetében jelenleg mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, hogy áll ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg róla. Lássuk! Mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolódásról, amit itt látunk? Mit tudhatunk meg? Kijött ugye az utazás, az ellenség, a tolvaj, az örvendezés és a szerencse. Ez valamilyen olyan helyzetet ír le, ahonnan ellopták az örvendezést. Tehát már most úgy gondolom, hogy ez az ikerláng pár, ez jelenleg külön van, külön éli az életét, megküzd mindegyik a saját maga a szörnyeivel, a környezetében és magában, de azért valahogy ott van mellettük a sors, a szerencse valamiképpen megnyilvánul az életükben, de erre mindjárt rákérdezünk, hogy hogyan. Először azt kérdezzük meg, hogy mit jelent itt ez az ellenség? Mi ez a szabotáló, önszabotáló hozzáállás ebben a kapcsolatban? Kijött rá a szerelem és a betegség. Igen, tehát amit mondtam, hogy itt mind a ketten megküzdenek a saját démonjaikkal, és ettől ez a szerelem, ez most nem éppen a legjobb állapotban van. Akkor megkérdezzük itt a tolvajt, hogy ő miért van itt, mit jelent, mit tudhatunk meg erről több mindent a tolvajról. Az ajándék és a házasság. Olyan, mintha ez azt jelenteni, hogy elvitték, eltűntenek az elköteleződésnek a lehetősége. Vagy amit korábban ez a pár gondolt, hogy, vagy legalábbis az egyikőjüknek a fejében ez már megfordult, hogy ez egy elkötelezett kapcsolat lehet. Olyan, mintha ez eltűnt volna, ellopták volna belőle. És akkor megkérdezem még, hogy a szerencse, mint olyan, az hogyan van ebben a kapcsolatban? Ez a szerencse. Hogyan nyilvánul meg? Kijött rá a látogatás és a remény, és ez azt gondolom, hogy mind a kettő, ennek az ikerlángpárnak mind a két tagja abban látná a szerencsét, úgy érezni, hogy nagyon szerencsés lenne, ha találkoznának. És ez a remény, ez nem hal ki, ez a remény, ez benne van a mindennapjaikban, és ebben élnek, ezzel a reménnyel élnek, és ez jelenti, hát tulajdonképpen, ha megnézitek ezt a sort, ami oda kijött fölülre, a sötét lapok végén ez az egyetlen fényes lap, tehát olyan, mintha ez lenne az éltetet adó fény az életükben, hogy arra gondolnak, vagy abban reménykednek, hogy ők találkoznak még. Jó, akkor meglátjuk, hogy mit gondolnak egymásról, ha egymásra gondolnak, mert azért úgy gondolom ebből a szerencséből és a remény a találkozásra, abból, hogy gondolnak egymásra, de meglátjuk, hogy mit gondol egyik a másikra. És akkor most úgy fogom kérdezni, hogy a ikerlángpár férfi tagja mit gondol az ikerlángpár női tagjáról, és fordítva. Tehát először az ikerlángpár férfi tagja mit gondol a nőről,
Három lapot kérek, ikerláng pár férfi tagjára kérnék 3 lapot, hogy ő mit gondol a párjáról. Mit gondol ő a párjáról? És a női tag mit gondol a férfi párjáról? A nő mit gondol a férfi párjáról, ha rágondol? És még egyet. Nagyon érdekes, mert ugye a férfi a nőről arra kijött a katonatiszt, az állandóság és az utazás. Ez azt gondolja, hogy olyan, mint hogyha most már végérvényesen külön váltak volna, külön utakon járnának, és ő így gondol rá. De megkérdezem, hogy mit jelent itt ez az utazás. Az utazás mit jelent itt az ő gondolataiban a másikkal? Hát kijött rá a látogatás, az üzenet és a betegség, és azt gondolom, hogy ugye nem csak, hogy nincsenek együtt, vagy nem találkoznak, de még nem is nagyon beszélnek, ugye így a betegséggel kapcsolatban, viszont a gondolataiban ott jár állandóan, hogy találkozni szeretne, hogy beszélni szeretne ezzel a másik, az ő ikerláng párjával, annak ellenére, hogy nincsenek együtt, és annak ellenére, hogy azt gondolja, hogy akkor ez már így is marad, de nagyon-nagyon vágyik arra, hogy beszéljenek, és lássa, és találkozzanak, és lássa a másik felét, igen. És akkor a nő részéről kijött a féltékenység, a bíró és a ház. És itt azt gondolom, hogy a nő úgy gondolja, hogy a férfinak van másik kapcsolata, és nem ő mellette, és akkor amellett a ház mellett, tehát az otthona mellett döntött, és a féltékenységgel pedig az is lehet, hogy valóban féltékeny az arra, akivel jelenleg él, vagy pedig félelmei vannak, de erre mindjárt rá is kérdezünk, hogy mit jelent itt ez a féltékenység, mitől fél, kitől fél az ikerláng pár női tagja, mi az, amit tőle fél. Kijött rá a lelkész és a tolvaj, és a bírótól rá még kérek szépen. Nagyon érdekes. Ugyanaz a kombináció jött ki, mint ott az előbb. Tehát a bíróra meg kijött a bosszúság, az ajándék és a házasság lapja. És ott az előbb ugye az jött ki ugyanígy, hogy ajándék és házasság. És itt a bírónál pedig lehetséges az, hogy és a féltékenységnél ugye kijött a lelkész, a tolvaj, a bírónál pedig a bosszúság, ajándék, házasság, és ebből nekem az jön, hogy fél attól, hogy ez a lelki kötelék is eltűnik, ami közöttük van, mert ugye, mint mondtam, hogy másképp döntött, ami miatt ő nagyon sokat küzd, lehet, hogy nem csak magában, hanem lehet, hogy az ikerláng pár férfi tagjával is ezen vitázott korábban, hogy hagyja a múltban, de az biztos, hogy még mindig a férfival kapcsolatosan ez foglalkoztatja a nőt. Ez a döntés, amiért a jelenlegi szituáció az van. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek ők egymás iránt, ez az ikerláng pár mit érez egymás iránt. Azt szeretném megkérdezni, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Mit érez egymás iránt ez az ikerláng pár, és ugyanúgy 3 lapot kérek,
Először a férfi részéről, hogy ő mit érez a női párja iránt. 3 lapban kérném szépen a férfi érzéseit. Mit érez ő? A férfi mit érez? És a nő mit érez a férfi iránt? A nő mit érez a férfi iránt? Kijött a férfi részéről az ajándék, az özvegyasszony és a betegség. És a párja iránt, tehát a párja az neki maga az ajándék, amit az égiek küldtek. Ő az, akit mindig is ismert, vagy legalábbis úgy érzi, hogy mindig is az élete része volt, a lelke része volt, és a hiánya az beteggé teszi. Tehát a magány az őt beteggé teszi, de annyi jó ebben a magányérzésben, hogy ez nem az özvegyember magánya már, nem a kilátástalanság magányát jelöli, mert az özvegyasszony magánya az ugye jelentheti egyrészt, hogy magányos a párja, de az érzések szintjén szerintem inkább a férfinak a saját érzését jelenti, ami nagyon nagy magányról tanúskodik, és nagyon mély magányról, és nem azt a kilátástalan magányról, hanem ő már abban az állapotban van, hogy felemelte a fejét, hogy megpróbál körülnézni. Már nem a cipője orrát nézi, már nem ott próbál menedéket találni a világ, vagyis a fájdalmára a világ elől, hanem most már körbenéz és keresi a kiutat. Keresi a jelenlegi helyzetéből, magányából a kiutat. Nekem most ebből nagyon ez jön, hogy ő nála ez a jelenlegi helyzet, és kérnék szépen valami az özvegyasszonyra, valami plusz információt. Kijött rá a tolvaj és az üzenet, és ugye az előbb már mondtam, hogy olyan, mintha nem lenne köztük kommunikáció, és itt megint megismétlődik, hogy ellopták tőle, úgy érzi, hogy meglopták őt attól a lehetőségtől, hogy beszéljen az ő párjával, ezért különösen magányos, és ezért különösen rosszul érzi magát, és a betegségre is kérek valami plusz információt, hogy mit lehet tudni az érzéseiről. A pénz és a szerelem. Hát, hogy nagyon szerelmes valójában is ez a betegségének, ennek a mély depresszív magánynak az oka, hogy ő valójában nagyon szerelmes ebbe a párjába, ebbe a nőbe. És akkor a nő részéről kijött az állandóság, az ellenség és a gondolat, és a nő azt érzi, hogy ez egy égi kapcsolódás. Egész egyszerűen azt érzi, hogy ez, ahogy a férfi azt, hogy egy égi ajándék volt a nő, vagyis a nő az ő számára, a nő részéről is ugyanazt érzem, hogy ugyanúgy egy eleve elrendeltetett találkozásnak gondolja, viszont rengeteget gondol olyanra, hogy mi nem működik közöttük, hogy mi az őket elválasztó dolgok. És ezt érzem én itt ellenségnek, de rákérdezek, hogy mi itt ez az ellenség, a nő érzései között mit tudhatunk meg az ellenségről. Mi az az ellenség itt a nő érzései között?
És a gondolatra is kérnék szépen még. Az ellenségre kijött a lelkész, a találkozás, a házasság, a gondolatra pedig a hamisság, a veszteség és a vágy. És itt az előbb ugye kijött már a gondolatoknál az, hogy fél attól, hogy ellopják a lelki kötődésüket, vagyis hát itt az előbb már kijött, és itt megint azt érzem, hogy erre nagyon sokat gondol, és itt ugyanezt, amit az előbb mondtam, hogy a hiányra. Tehát, hogy eltűnik ez a lelki találkozás, ez a mély lelki kötelék. És és ezt azzal támasztja alá, hogy ez csak a vágyra kellett, a vágy kielégítésére kellett mondjuk a férfinak, ami egy negatív spirálnak az eleje, közepe, vagy már lehet, hogy lent van, attól függ, hogy kinél ez, hogy van, milyen mély ez, de ez egy negatív spirál, ami lefelé húz, és nem ki. Tehát ha te nőként hallgatod ezt, akkor kérlek, ha te ebből a kapcsolatból szeretnél még valami pozitívat, akkor, és nálatok biztos vagy benne, hogy a férfi szeret, mert itt lényeges, itt tudja az igen-láng kapcsolódásnál, biztosan tudja a két fél, hogy szeretik egymást. És ha te ezt biztosan tudod, akkor ez nem jó út, hogy a negatívra fókuszálsz. Csak fölfelé van út, lefelé a sötétségbe visz az út, fölfelé visz a fénybe. Úgyhogy én itt most a férfi esetében sokkal-sokkal pozitívabb lapokat látok, mint a nőnél. A nőnél érzékelem azt, hogy az érzéseiben egy elárult, becsapott, kihasznált állapotot él meg, olyan érzéseket, a férfiben pedig sokkal több bizakodást, még akkor is, hogyha belebetegedett a magányosság érzésében, mégis ott több bizakodást érzek, mint a nőnél most. De megnézzük, hogy mire számíthatunk. Ennél a párnál a következő 1-2 hétben mi történik velük? Lesz-e valami változás? Lesz-e valami történés? Tehát ennél az ikerlángpárnál az a kérdésem, hogy ennél az ikerlángpárnál a következő 1-2 hétben hogyan alakul a kapcsolatuk? Hogyan alakul a kapcsolata ennek az ikerlángpárnak? Hogyan alakul a kapcsolata a következő 1-2 hétben? Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Kijött a szerencsétlenség, a halál, a féltékenység, a vágy és a levél. Ez a jelenlegi állapot, ez a nem túl szerencsés, nem túl kedvező állapotban egyre erősebb lesznek a félelmek. A félelmek, majd megkérdezzük, hogy mitől való félelmek, de a vágy az ott lesz közöttük, és a kommunikáció iránti vágy is, meg a valószínűsítem inkább, hogy a testi vágy is. Ugyanakkor a félelmek felerősödését érzékelem, tehát ami ott az előbb a nőnél kijött, hogy ő a negatív spirálba került, lehet, hogy ő dominálja erőben vagy energiában ezt a kapcsolódást, és azt mutatják így most a lapok, hogy az ő dominanciáját,
Rákérdezek, hogy mit jelent itt ez a szerencsétlenség. Mit jelent a szerencsétlenség? És a halál? És a félelem? Hova megy ez? Kijött rá a szerencsétlenségre, kijött a lelkész és a váratlan öröm, tehát történik majd valami a lélekben, a lélek mélyén, valami váratlan fordulat, ami elsőre nem biztos, hogy úgy érzékelik, hogy ez egy pozitív lenne, viszont így a halálra, ami kijött, a hamisság és a tolvaj, az azt is jelenti egyben, hogy eltűnnek azok a hazugságok. Tehát valami történik a lélekben, lehet, hogy mindkettőjükében, lehet, hogy csak az egyik esetében, aminek hatására az eddigi, nem mondok igazat, mert az fájdalmat nem akarok okozni helyzet egyszer csak megszűnik, egyszer csak meggondolja magát, és úgy dönt, hogy ettől rosszabb már úgysem lehet, úgyhogy megmondhatnám akár az igazat is. És itt a félelemre kijött az üzenet, a veszteség, a özvegyasszony és az utazás, amire kérdeztem még, hogy hova megy ez az utazás, hova tart ez az egész, és ott kijött az ellenség és a házasság lapja. És ez a félelem pedig a kommunikációval kapcsolatban jött ki, mégpedig amennyiben igaza van a nőnek, hogy arra gondol, hogy a férfi az egy másik kapcsolatban van, akkor azzal kapcsolatos félelmek, illetve a kommunikáció az, ami azzal, vagy abban a kapcsolatban van, hogy ott mi történik, és a félelmek azzal kapcsolatosak, itt ebben a következő 1-2 hétben, hogy ott milyen kommunikáció zajlik abban a kapcsolódásban. És a vágy a kettejük közötti kommunikációra, hát az úgy egyértelmű a számomra. Hát erről az ikerlángpárról most egyenlőre ennyit tudok, vagy ennyit látok. Köszönöm, hogyha itt voltál és megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy nálatok ez mennyire így van, vagy mennyire nincs így. És mindenkinek minden jót kívánok, minden érintettnek, és kitartást, és fel a fejjel. Sziasztok!